Sziasztok! Ez itt a Culinarius YouTube csatornája és a Culinarius fűszeriskolája, amiben ma is a világ egyik legérdekesebb, legizgalmasabb fűszerével fogunk főzni. Ugye most már ezerrel az ünnepi hangolódásban vagyunk, készülődünk, szerintem most már lassan azért elérkezünk abba az idegállapotba, amikor már ilyen válságmegoldások is azért nagyon jól jönnek. Ez alatt értek olyan recepteket, amihez tényleg nagyon kevés hozzávaló kell, gyorsan elkészülnek villám megoldások, úgyhogy ilyet szeretnék most megosztani veletek. Nagyjából minden beszerezhető a Culinariusban, tehát besétál az ember, és mindent meg tudtok ott hozzá venni, amivel most dolgozni fogunk. A mai kiválasztott fűszerem a miso pasta, és amit most mutatok nektek, az egy miso pastában marinált és grillezett lazac, ami gyakorlatilag 8 perc alatt fog elkészülni, kis köret mellé, illetve egy villámdesszert, egy látványos villámdesszert. A miso pasta ugye a japán konyhának az egyik nélkülözhetetlen alapanyaga, és szerintem tényleg a legtöbben a miso levest ismeritek, úgyhogy szeretnék megmutatni egy olyan felhasználási módot, ami tuti biztos, mindig beválik, és az benne a fantasztikus, hogy ezt a pasztát, illetve azt a pácot, miszós pácot, amit szeretnék megosztani veletek, ez gyakorlatilag bármeddig lehet a hűtőben tárolni, és millió felhasználási módja van, ezek közül mutatok meg most egyet, de elmondom, hogy mi mindenre lehet használni. Ez egy fehér miso, ugye ez a miso gyakorlatilag egy fermentált szójabab, illetve rizs vagy valami más gabona is szokott mellette szerepelni, nagyon sokféle változata van. Ez a fehér, ez a legenyhébb, ez egy édeskés, viszonylag lágy miso pasta a leveshez, amit a legtöbben ismertek, vagy ismerünk, ugye ahhoz inkább a vörös miszót szokták használni, az egy picit olyan komplexebb, erőteljesebb íz. Ebből egy elég nagy adagot fogok kikeverni, mert ez tényleg utána akár egy csatos üvegben, akár egy ilyen dobozban, a hűtőszekrényben hát kvázi 1 évig simán eláll, és nagyon sok mindenhez lehet használni, például ehhez a halhoz is. Körülbelül 30 deka kell egy ilyen nagy adaghoz ebből a pasztából. Jönnek hozzá ezek a különlegesebb alapanyagok, amit mindent meg lehet venni a Culinariusban. A rizsecetet egyébként is nagyon szeretem használni, mert sokkal lágyabb, mint bármilyen más ecet, úgyhogy ezt marinádokhoz, salátákhoz, savanyításhoz, mindenhez nagyon szeretem használni. Kell hozzá egy mirin nevű folyadék, ami gyakorlatilag egy ilyen a szakénál alacsonyabb alkoholtartalmú, picit édeskés rizsbor, ami szintén egy ilyen plusz umami ízt ad hozzá. Ezt egyszer kell megvenni, tehát ezek mind olyan kamrakincsek, amik nagyon sokáig elállnak. Egy pici szaké, ebből is pár evőkanál kell hozzá, és még kell körülbelül 2 evőkanál nátszukor. Ezt az egészet kikeverjük, lehet benne ugye halat marinálni, zöldségeket, sütőtököt, padlizsánt, sült zellert, tehát nagyon-nagyon sok mindenhez hozzáad rengeteg komplex ízt. Mutatom is, hogy a lazacsal hogyan fogjuk ezt használni, ugye ez 2 ilyen nagyon szép, ez egy olyan 180 g-os, 150-200 g-os lazacot érdemes venni, tehát mondjuk, hogy ezt 2 személyre készítitek, akkor 2 szép lazacfilét szereztek be. Szoktam, hogy alul is egy kicsit meg bepácoljuk, és a tetejére is rakunk belőle. Só egyáltalán nem is kell, mert maga ez a miso pasta, ez a fűszerkrém, ez adja a sósságot. Jó, hogyha van időnk, akkor hagyjuk egy picit állni, ha nincs, akkor pedig rögtön be is lehet izzítani a grillt, a grill sütőbe, tehát legmagasabb hőfokra, lehetőleg grill fokozatra, hogyha van ilyen a sütőtökben, akkor azon fogjuk sütni, és nagyjából úgy tudtok számolni, hogy olyan 7-8 perc kell a grillben, tehát hogy ezt érdemes előre elkészíteni, akár a hűtőben tényleg állni hagyni, és amikor tálalja az ember az ünnepi vacsorán, akkor egyszerűen csak megy be a grillbe, és már is utána lehet szervírozni vagy kínálni. Átteszem egy nagy hőálló tálba. Lehet ezzel például padlizsánt pácolni, lehet ezzel sütőtököt készíteni. Hogyha zöldséggel dolgoztok, akkor egyébként ott azt ajánlom, hogy érdemes egy picit elősütni, hogy megpukuljon nagyjából a zöldség, és csak a végén rátenni ezt a miso fűszerkrémet, és ezzel csak grillezni, mert ez tényleg nagyon hamar azért úgy rá karamellizálódik.
Ez a miszópaszta, illetve ez a bekevert miszó fűszerkrém, ez önmagában annyira intenzív és annyira komplex ízeket eredményez, hogy a köretet mindenképpen érdemes egy picit aláhangolni. Akár lehet csak egy picit valami zöldséget, mondjuk egy spenótot vagy brokkolit, ilyesmit átforgatni, vagy egy teljesen natur rizst. Én azt már előkészítettem egyébként, úgyhogy ezt fogom csak bekeverni, hogy azért valami pici hangulata, valami picit ünnepi karaktert is kapjon. Egy kis edamamét fogok beletenni, ugye ez nem más, mint a szójabab, szép zöld színű szójabab, amit így fagyasztva lehet kapni. Ezt talán a legtöbben onnan ismeritek, hogy a sushi éttermekben, japán éttermekben ugye ugyanúgy néz ki, mintha egy zöld borsó hüvely lenne, és gyakorlatilag ilyen snackként lehet ezt fogyasztani, de ugye ez van benne, finom is, egészséges is, jól is néz ki, úgyhogy ehhez a rizshez most ezt fogom keverni, ezt gyakorlatilag csak meg kell főzni simán forró vízben, úgyhogy forró sós vízben, úgyhogy ebből picit beleteszek. Körülbelül 5-6 percig kell csak főzni. Ha megvan a szójabab, akkor ezzel tényleg csak éppen összeforgatjuk a rizst. Gyakorlatilag egy japán rizs. Ez a miszó krém eleve édeskés, ugye egy pici nátszukor is van benne, tehát ennek pont ilyennek kell kinézni, ennek rá kell így karamellizálódnia. Tehát mondjuk egy erős felső grillel ez egy olyan 8 perc, vagy hogyha nincs grillfokozat, akkor a sütőn a létező legforróbb fokozatra kell kapcsolni, és mondjuk, hogy 8 és 14 perc között a lazac méretétől és a sütőtöktől függően annyi lesz a végeredmény, amíg pont ilyen karamellizált lesz a teteje. És egyébként ezt akár gyönyörűen így egy-egy szeletben ki lehet tálalni, vagy egy picit szét lehet szedni ilyen darabokra, az már igazából ízlés kérdése. Ez gyakorlatilag el is készült, és annak ellenére, hogy hát láttátok, hogy ez tényleg 10-15 perc alatt elkészül, szerintem simán megállja a helyét az ünnepi asztalon. Hal, guszta, egészséges, nagyon gyorsan elkészül, és nagyon komplex, tehát ez a miszó paszta, ez tényleg egy meglepő dolog, tényleg mindenfélét lehet vele párcolni, gyönyörűen rákaramellizálódik a tetejére, és egy ilyen hihetetlen mély, édes, sós, kesernyés, nagyon sokféle ízt ad a lazacnak is, úgyhogy szerintem ezt dobjátok be, és abszolút mindent ugye meg tudtok venni hozzá a Culinariusba. Úgyhogy ez a főételünk, ez a last minute rohanós villám főételünk 10 perc alatt. A villantós villám főétel után következzen egy ünnepi villantós villám desszert is, ugyanezen az elven alapul, nagyon kevés alapanyagból, nagyon látványosan és nagyon gyorsan tudjuk ezeket összeállítani, mégpedig egy egzotikus gyümölcssalátát készítek, ami pici mézzel, vaníliával, lájmmal van összeforgatva, attól nagyon felélednek az ízek. Úgyhogy mangót és gránátalmát használok, felkockázzuk, és ehhez lesz majd egy mangós passion fruitos szorbé. Ezt a gyümölcssalátát egyébként akár előre is össze lehet állítani, kimondottan jót tesz neki, hogyha egy picit összeérnek ezek a citrusos, édeskés ízek, de hogyha utolsó percben szeletelünk fel mindent, akkor is finom lesz. A mangóhoz gránátalmát fogok adni, ugye nagyon passzol-e az ünnepekhez. Egyébként amúgy is karácsonykor ugye már óriási nagy trakta van, sütemények mindenhol vannak, én nagyon szeretek ilyenkor kicsit frissebb, üdébb desszerteket ajánlani, a fagyi az szerintem mindig egy szuper választás. Ugye minden ilyen egzotikus gyümölcsnek mindenképpen azt ajánlom, hogy adjunk hozzá egy pici lime-ot, citrusokat, ugye a sav kell hozzá, azért a mangó, ez egy nagyon érett, nagyon édes mangó. Úgyhogy lime, egy pici vanília, ha már ünnepi hangulatról beszélünk, azért mégis ezzel egy kicsit fel lehet dobni. Spórolósan lehet használni, nagyon intenzív, tehát nyugodtan egy picikét használunk, nem kell egy egész vaníliarudat beletenni egy ilyen gyümölcsalátába, csak mondjuk simán egy negyedet. Jó, és végül, de nem utolsó sorban, egy pici méz, ebből ugye nem kell sok. Egyébként, aki kalandvágyó, az akár tehet még hozzá pici gyömbért, pici reszelgyömbért, ne adj Isten egy kevés csillipelyhet, vagy pár csepp csillit, ugye, amivel még inkább különlegesebbé lehet tenni. Ezzel összeforgatjuk, és egyszerűen hagyja az ember egy picikét pácolódni. Mehet bele tényleg ugye a gyömbér chili, az ezt a csípőséget adja hozzá, esetleg más fűszer, tehát nyugodtan itt egyébként lehet kibontakozni, és ezt gyakorlatilag bármilyen fagyival lehet párosítani.
Szóval ez szerintem egy szuper last minute utolsó perces ötlet, a Cloud9 desszert fagylaltok, amiből nagyon sokféle van egyébként, nekem ez a mango passion fruitos szorbé az egyik kedvencem, ugye ez tejmentes, minden szorbé, de van licsismálnás, nagyon-nagyon jó pisztácia, csoki, tehát csomóféle ízesítésben van vanília, úgyhogy szerintem az ünnepi vacsorához ez egy tökéletes utolsó perces választás, és ezzel a ragúval szerintem azért ez elég klasszul működik. Remélem, hogy mind a kettő villámgyors, villantós ételhez kedvet csináltam, és ki fogjátok próbálni. A Kulinarisban mindent megtaláltok, ami hozzávaló. Természetesen a pontos recepteket megtaláljátok a YouTube videó alatt, illetve a Kulinaris honlapján. Úgyhogy az ünnepi készülődéshez és ráhangolódáshoz, főzőcskézéshez, akár komótos, lassú, akár ilyen utolsó perces rohanós, nagyon sok sikert kívánok, kellemes ünnepeket, mindenkinek jó pihenést kívánok, és várlak benneteket természetesen vissza a szilveszteri menüvel is.